Nem is tudom, hol kellene kezdenem. Ezért úgy döntöttem, nem kezdem el sehol. Egyszerűen csak belevágok. Azzal a reménnyel teszem mindezt, hogy talán sikerül rendet teremtenem zavaros gondolataim között. Elsősorban magam miatt, de nem zárom ki a lehetőségét, hogy mások is tanuljanak esetemből. Egy kis faluban nőttem fel. Gyermekként a környező rétek az örök szabadság ígéretét jelentették számunkra. Amikor még minden végtelenül nagynak tűnt, és abban hittünk, hogy a rejtélyes erdők mélyén majd életünk nagy kalandjai várnak ránk. Sajnos mindez nem történt meg, és a társaság, mellyel felnőttünk, mind szétszóródott az évek folyamán. Szép lassan rá kellett jönnöm, hogy egyedül maradtam. A lányról sosem tudtunk semmit. Mindig is zárkózott volt, keveset beszélt, keveset járt társaságba. Ebben a faluban kötelező, hogy mindenki mindent tudjon a másikról. Akivel nincs így, az kiközösített. És ő az volt. Sokszor láttuk őt a falu utcáin és a környező réteken bolyongani, de mindig egyedül járt mindenhol. Őt nézve mindig az az érzésem támadt, mintha ez a lány egy másik világban élne. Egyedül ültem a kocsiban, a szüleim kocsijában. Egész nap ide-oda bolyongtam a véget nem érő utakon, hagyva, hogy a véletlen vigyen engem előre. Magam sem tudtam, merre tartok, és nem is érdekelt. Talán a bennem lévő gonosz tört felszínre abban a néhány másodpercben, mikor otthagytam őt a sötétedő úton.
Vajon ki volt az a srác tegnap, aki ezt az autót vezette a sötét utakon? Valóban én voltam. A magány még nagyobb erővel nehezedett rám, mint eddig bármikor. Ekkor még reménykedtem benne, hogy idővel majd minden könnyebbé válik, ahogy a rémálmok szoktak. Vajon hová tűnt mindenki? Az üres ablakok, mintha szemrehányóan tekintettek volna vissza rám. Sosem éreztem még magam ilyen gyengének és tehetetlennek. Talán ez az én börtönöm. Ez a büntetésem a tettekért, melyeket elkövettem. Mikor először hagytam a hátam mögött a falut. Magam mögött hagytam mindent és mindenkit, csak hogy egy másik világban élhessek. Úgy éreztem, nekem több kell. Hajtott előre a remény életem nagy kalandjai felé, melyekre ezen a helyen hiába vártam annyi éven át. Mindig örültem, amikor elhagyhattam ezt a helyet. Utáltam, gyűlöltem ellentétben a legtöbb fiatallal, akik itt éltek, és megelégedtek az itteni üres élettel, az eseménytelenséggel. Nagyvárosra vágytam, élni akartam. Vajon mi vette rá, hogy ezt tegye? Talán meg sem történt. Talán ez nem is valóság. Talán végig ő volt ébren, és mi vagyunk, akik végig álmodjuk az életünket. Talán mégis van valami azoknak az erdőknek a mélyén. Valami, ami őt sikeresen a halálba kergette. Valóban én ültem abban a kocsiban. Nehezen alszom el. Rémálmaim vannak. Bolyongásaim közben gyakran eltévedek. Most már tudom, mit kell tennem. Talán így kell megfizetnem a tetteimért. Talán ez a büntetésem. Az átok, amit viselnem kell, mivel megérdemeltem. Ez egy olyan seb, amit az idő sem gyógyíthat be teljesen. Ezt a levelet annak írom, aki elolvassa. Fogalmam sincs, ki lesz az. Fogalmam sincs, hogy túlélem ezt az egész rémálmot.